Sziasztok, én Dávid vagyok. Ez az első videóm, amiben le fogjuk győzni a sárkányt, és velem tart Bálint. Na hát akkor kezdjük is el lövöldözni a tornyokat. Már egy meg is halt. Kicsit lejjebb kéne venni a hangokat, mert nagyon hangosak, és nem tudom miért laggolok. Ja, már még nem töltődött be a map, azért laggolok. Az ott ki van már lőve? Lag. Hülye Sky. Ó, micsoda szép lövés. Az is kilőve. Ott még van egy kar. Hát ez gyorsabb, mint az előző. Hát igen, sikeresen. Amit sikeresen kitöröltem a asztalról és a Sony Vegasból is. Vigyázz! Úgy nehéz ott megütni. Ez így nem lesz jó. Elérjem a parkát, de nem. Még ugye? Nem. Nem akarsz keménykedni? Hello! Ó, szia Slime! Majd mindig támogod. Hagyjál meg. Az előző videóban megfosott. Akkor meg hozzánk sem mert jönni, most még mindig jön hozzánk, még szép. Már hozzám még egyszer sem mert ide jönni. Mert ez ott ki van lőve? Nincs. Au! Megkapszolod. Pam! Hát ez innen szerintem nem fog sikerülni. Ne. Egy ennyi. Na, nem megy. Vigyázz! Jó. Na, vissza is tértünk, és már nincs sok hátra ebből a mocsokból. Hídülök! Gyerünk, öljük, öljük! Ezt a párokkal kardol! Hát, hogyha lejönne ide. Gyere már le! Várjál, most fog lejönni, ne lőd meg! Lelőd! Hát de most Istenem belekanyarodik a lövésembe. Hát. Na, utolsó lövés! Meghalt! És befagyok, mint szar. Nyomta ezt screenshotot, távolai! Juhú, XP! Na, Adjál nekem is! hanyas vagy? Én? Mhm. 54. Mennyi? 54. Én 59. Na, ugorjunk, vagy leszedjük azt. Adjuk le! Hm? Adjál egy pisztont, meg egy kart. Várjál, hogy van a piszton magyarul? Tugattyú. Azaz. Tugattyú! Jó van, álljál le! Az én kiütöm a végre. Eddig próbáld meg kiütni azt. Ha reped, akkor fólok. És itt is van a Nem picike. reped! Törp. Törp, törp, törp. Te kis törp. Kicsi vagy. Na. És... Pa. No, most azon gondolkozok, hogy ezt a feliratot felgyorsítva lássátok-e. Akarjátok? Akarjátok? Nem. Úgyhogy képelem. Mivel 6 év. Vissza is tértünk a rendes világunkba, ahol ott van Zsedav, und James, és én jó, és én... Egybeegyezni akar az a kis szemét. Ezennel búcsúzunk Bálinttal, remélem tetszett, ha igen, iratkozz fel, nyomj egy lájkot, sziasztok!